Megmutatom nektek, hogy lehet kocka alsóat csinálni. Tutoriál. Beírjuk, hogy Six Pack. Ezt kell beírni, ott van. És akkor rányomsz, hogy oké. És kiadja itt a jó ruhákat. Kiadja úgy, hogy így lehet. Így bármit tudtok, ilyen kockalsokat. De ezt számítom nektek ilyen meg, hogyha a gatyát is akartok, akkor azt kell csinálni, most felveszek egy póló, azt kell csinálni, hogy oda is beírod, hogy Six Pack, és akkor azt kiadja, és ilyen, tudtok, ilyet is, meg van ilyen is. Úgyhogy ez volt a kockás tutoriál, sziasztok!